Na ciao, láttál már cigánytelepet élőben? Például olyat, ahol én is élek? Ha nem is jártál még cigánytelepen, biztosan hallottál róla valamit. Talán olyan dolgokat, hogy itt csak szegénység, drog, bűnözés, meg kirekesztettség van. És olyat is biztosan hallottál már, hogy a cigánytelepen élnek azok, akik nem szeretnek tanulni, meg dolgozni, és miattuk megy az országnak rosszul. Vagy épp azt, hogy nekünk nincs kezünkben a jövőnk, mit ki vagyunk szolgáltatva a hatalmasoknak. Lehet, hogy sokat hallottál már rólunk, de tőlünk még semmit. Ezen most változtatni fogunk. Mert nálunk bagon is van drog, szegénység és bűnözés, de van sok minden más is, amiről tudnod kellene. 3 évvel ezelőtt alapítottunk egy egyesületet, amit Bagázsnak hívunk. Eleinte nem voltak nagy terveink, csak azt tettük, amihez értünk. Budapestiek és telepiek közösen szerveztünk nyári táborokat és hétvégi programokat. Gyerekkoromban iskola után én is járhattam különórákra, és megismerkedhettem új emberekkel. Szerintem ez mindenkinek jár. Ez simán ment, de el akartunk kezdeni komolyabb szakmai háttérrel dolgozni. Sorstárs és kortárs mentorokká képeztük magunkat, és elkezdtünk gyerekeket mentorálni. Ez azt jelenti, hogy van valaki az életedben, akivel rendszeresen találkozol, beszélgetsz, ahogy tudod, támogatod. Hiszen a személyes kapcsolatokon keresztül tudunk igazán nyomot hagyni egymásban. Aztán elkezdtünk középiskolásokat bevonni a munkába. A helyi gyerekeknek pont az ő rugalmasságukra van szükségük. Az pedig egyértelműen látszik, hogy azonnal átragad rájuk a gimisek motiváltsága. Ma már 30-an járunk a telepi gyerekekhez, hogy közösen tanuljunk. Ők lelkesebbek, hogy suli után matekozhassanak, mint te valaha voltál. És mi is rengeteget kapunk ettől az egésztől. Van egy női mentor program, amiben nők vesznek részt, gyerekekről, gyereknevelésről, iskoláról, beszélgetünk és segítünk, amiben tudunk egymásnak. Van itt tapasztalat bőven, neked is tudnánk miről mesélni. Mi a férfi mentor programban együtt újítjuk fel a házakat. A Habitat for Humanity szerszámokkal és szakértelemmel segíti a munkákat, mert együtt minden könnyebb. 2 évvel ezelőtt a Prezi is felfigyelt ránk. Nekik köszönhetjük, a saját közösségi terünk lett Bagon. Tavaly 50 házat újítottunk fel a közösséggel együtt. Ezt azért csináljuk, mert szeretnénk hidakat építeni, és szeretnénk egy jövőt közösen építeni. Idén pedig közösségi internetet csináltak a telepen. Ezzel mindenkinek egy kicsit megnyílik a világ. Nem sokára megtalálhatsz minket a Facebookon. Nem hallotta még a Bagázs FC-ről? Akkor nem is vagy igazi focirajongó. Ha meg nem vagy igazi focirajongó, akkor mindjárt az leszel. 4 korosztályos fiúcsapatban és egy lánycsapatban edzenek keményen a telepsztárjai. Szurkolj te is a legnagyobb csapatnak. A most induló kiskert programunkban a telepen élő cigány és nem cigány családok kölcsönösen segítik egymást abban, hogy mindenki zöldségeket termesztessen a saját kertjében. Ha minden jól megy, már jövő télen mezőgazdasági hulladékokból fogunk biobrikettet készíteni, és azzal fogunk fűteni. Ezek nagyon fontos eredmények, de messze vagyunk még a céljainktól. A gyerekeknek valódi támogatást kell kapniuk az óvodától a felsőoktatásig, a drogot ártalomcsökkentéssel és prevencióval vissza kell szorítsuk, és a maradandó változásokhoz tartósan javulnia kell a lakhatási és munkaerőpiaci lehetőségeknek is. Nem tudjuk egy videóban elmagyarázni a problémákat, amikkel nap mint nap szembenézünk, de nekünk most nem is ez a célunk. Azt akarjuk, hogy megváltozzon, amit a cigánytelepekről gondolsz. Amíg elhiszed, hogy mi nem lehetünk hatással a jövőnkre, amíg azt gondolod, hogy azért, mert valaki szegény, már nem is akar tenni a közösségéért. Amíg mi csak a szemedben rászorulók, vagy éppen megélhetési bűnözők vagyunk. Addig a történetünknek a felét sem ismered. 3 év közös munka után rájöttünk arra, hogy mik azok a tényezők, amik valóban meghatározzák a telepen élő emberek életét. Azt is kezdjük már látni, hogy a munkánkat dokumentálni kell, a programjaink hatását pedig mérni, hogy minél inkább láthatóvá és érthetővé tegyük a résztvevők, a támogatók és a kívülállók felé. Fogunk beszélni a problémákról, fogunk beszélni a szegénységről, a bűnözésről, a szegregációról, a kilátástalanságról. Fogunk beszélni arról, hogy hol van az egyénnek felelőssége, és arról is, hogy mi volna a politika dolga. De a hangsúly sosem ezen lesz. Leginkább arról szeretnénk beszélni, hogy milyen kiutakat látunk. Mert vannak kiutak, és ezeket szeretnénk neked megmutatni. Azt a kitartást és lelkesedést akarjuk neked megmutatni, mert a bagi cigánytelepen küzdünk a jövőnkért. Néha szélmalomharcnak tűnik nekünk is ez az egész, de egyre inkább úgy érezzük, jó úton járunk. És ha odafigyelsz ránk, lehet, hogy megváltozik a véleményed rólunk. És a végén lehet, hogy te is megtaláld a szereped ebben a történetben. Mi sztorink nem mindennapi, de ha rajtunk múlik, egyszer az lesz. Na ciao.